Én úgy érzem, hogy nem rendelkezek annyi információval, hogy véleményt mondjak. Nem igazán érint. Én tegnap hallottam róla először. Ez egy aberráció. Ez borzalmas. A Verespatak téma az már elég régóta úgy bennem van. Van egy pár ember, akiknek nem elég az a pénz, amennyi megvan nekik. Így tönkreteszik azt, ami ott van, és ez így nem jó. Itt főleg a módszerekkel van a gond, hogy hogyan szeretnék azt az aranyat kibányászni. Ha jól értettem, akkor ciánnal akarják kibányászni, vagy rosszul tudom? Szerintem a hegy most itt fontosabb, mint az, hogy pár ember gazdagabb legyen. Munka mindig lesz valahol, és mindig tudunk szeretni valahol, viszont ha valamit tönkre teszünk a természetben, az már vissza nem fog kerülni. Nem engedhetjük meg magunknak, hogy Románia egyik legszebb térségét kiadjuk a kezünkből, és azt mondjuk, hogy azt csináltok vele, amit akartok. Akik ott laknak Verespatakon, azok nem kéne kiköltözzenek, mert végül is, hát szerintem az a hazájuk, és nem kéne elhagyják azért, hogy aranyat bányászanak ki. Munkát lehet teremteni egészségesen is. Ott van egy ember, aki lakik a házába, és azt most kiköltöztetni nem tudom hány kilométer, ez egy ilyen... Ez nincs joguk. Nem is tudom, hogy akarják ezt megoldani, hogy azokkal az emberekkel, akiket kilakoltatnak, azokkal mit csinálnak, vagy hol viszik őket, és az a sok erdő, meg a sok föld, avval mi lesz? Vagy mit csinálnak? Hogy képzelik ezt el? Én nem tudom elképzelni, hogy lehet egy olyan hülye ember ezen a világon, aki egyetértene azzal, hogy az egy jó dolog az, hogy ott legyen egy aranybánya. Egyáltalán hogy jöhet valakinek ez a fejébe, hogy ezt megengedje? Vegyük azt, felrobbantanak Verespatakon egy több hegyet, meg dombokat, meg ilyesmiket, akkor az azt jelenti, hogy felrobbantanak máshol is, és máshol is meg fogják tenni, és végül nem marad semmi. Nem lesz, amit hagyjunk másoknak a jövőre, nem lesz, amit hagyjunk, mert nem lesz. És sok aranyat adhassuk mind tovább, mert nem fognak elérni vele semmit, kidobhassák az ablakon.